Sziasztok! Hoztam nektek egy újabb részt a Bibliából. Ez az apostolok cselekedet 13-ban van leírva. Pál és Elimásznak a története. Itt ugye Pál és Barnabás szolgálatáról van szó Ciprusban. Amikor ide érkeznek, szembe találják magukat Elimásszal, aki mágus és egy hamis próféta. Az ottani helytartó Szergius Paulus udvarában tevékenykedett, és miközben ugye Pálék meg akarják győzni a helytartót az evangéliummal, ő ellenük áll. Amikor ez az egész konfliktus megtörténik, akkor Pál azt írja az ige, hogy megtelve Szent Szellemmel ezeket a szavakat mondja neki, hogy te ármánnyal és könnyelműséggel megtelt ember, figyeljetek meg, itt leírja tulajdonképpen a jellemét, hogy milyen ember volt ő valójában. A vádlónak fia, itt már nagyon komoly dolgokat mond ki rá, az igazságosságnak ellensége, vak leszel egy időre. És ugye azt olvassátok, hogy ezek a szavak be is telnek, sötétség borult rá, és hogy ezeket a dolgokat a helytartó látta, hitt az evangéliumnak, és tovább folytatódik Pál és Barnabás munkája sikeresen. Tovább mennek Antiokia felé, itt is a zsinagógába betérve Pál beszél egészen a pusztai vándorlástól, az ígéret földjén keresztül, Sámuel, Saul, Dávid történetén át a keresztig, és sokan követték Pált és Barnabást, tehát sikeres volt az ő szolgálatuk, az evangélium útja. És amit itt ezekben a részekben szeretnénk nektek kiemelni, az volt, hogy mi történik akkor, amikor ez az egész konfliktus helyzet feláll Elimász és Pál között. Ugye Pál nem azt mondja neki, mint a mostani sokszor divatos irányzatok szerint, hogy figyelj, Elimász, én annyira szeretlek téged, hogy te nem tudod egész egyszerűen elképzelni, hogy mennyire szeretlek téged, és a többi, és a többi. Ugye pásztoroktól már olyan dolgokat is hallok, hogy pokolba szeretés, ilyen kifejezéseket, meg hasonló dolgok, ami igazából találó is, vigyázzatok erre nagyon, hogy ne akarjanak benneteket a pokolba szeretni. Szóval tehát az ő reakciója ebben a helyzetben az az, hogy betelik Isten erejével, és az, amit az Úr ráhelyez abba a helyzetbe, azt egyszerűen megcselekszi. És itt azt is szeretném kiemelni, hogy újszövetségi részekről van szó, amikor Pál ezeket a szavakat kimondja abba a szituációban. Egész egyszerűen azért, hogy az evangélium tovább mehessen, eljuthasson a nemzetekig, ami Isten eredeti célja volt ebben az egészben, mert azt mondja az ige, hogy az evangélium útja volt ez ugye a nemzetek felé, amikor elindulnak, hogy sok-sok helyre ott eljusson az evangélium rajtuk keresztül, amiről így ír az ige, hogy mert ekképp parancsolta nekünk az Úr, nemzetek világosságául helyeztelek el téged, hogy a föld szélig te légy a megmenekülés útja. Apostolok cselekedetei 13:47-ben van ez leírva.
Aztán ugye később olvassátok, hogy ismét ott a zsidók ellenállnak nekik, de lerázzák a lábukról a port, és tovább mennek Ikónium felé, Lisztrába, ahol szintén hatalmas csodák történnek majd. Összességében az is a véleményem ezekkel kapcsolatban, hogy mostanában úgy reagálnak ezekkel a dolgokkal kapcsolatban, mint hogy ez már így nem létezne. Mint hogyha ezeket a lapokat így ki lehetne venni a Bibliából, nincs, kész, nem tudom, meg sem történnek ezek, holott ugye az igaz, azt mondja nekünk, hogy nincs új a nap alatt, ami azt jelenti, hogy újra és újra szembe fogjuk találni magunkat azokat a szituációkkal, amikkel már korábban is szemtálták magukat, illetve itt is egy új szövetségi részre van szó, tehát erre már még azt sem lehetne mondani, hogy ószövetségi rész, és ezért most már más dolgokról van szó. Nem igaz. És ugye úgy képzelik ezeket a dolgokat, sokszor már gyülekezetekben is, hogy mint hogyha gyakorlatilag ez így nem is lenne ott, mint ugyanúgy fontos történetek a Bibliában, hanem más részeket kiemelve lehet szajkózni. Tehát igazából kiemelnek bizonyos témákat, és azokat lehet ismételni, olyan módon, ahogy azt ők szeretnék. Összességében ezzel a témával kapcsolatban azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos nekünk most is azokat a dolgokat követni, amit ebben a helyzetben az apostolok is megtettek, tehát vették Isten erejét, ami nagyon-nagyon fontos, és azt cselekedték meg ezekben a kritikus pillanatokban, amire Isten vezette őket. Tehát Pál arra vezette az Úr abban a helyzetben, hogy azokat a szavakat mondja ki, és meg is lettek ezek a szavak, és Isten célja, ami ott abban a helyzetben volt, megvalósul. Tehát teljes mértékig mondhatni célba ér. És azt gondolom, hogy most is nagyon-nagyon fontos így hozzáállni ezekhez a dolgokhoz, meg tehát ezt a gondolatmenetet, meg ezt a hozzáállást követni, amit itt le van írva a Bibliába. Köszönöm, hogy követtétek velem ezt a gondolatmenetet. Az Úr őrizzen meg benneteket, áldjon meg benneteket, és sziasztok!